figyelmet kérnénk. Tisztelt államtitkár úr, tisztelt hölgyeim, uraim, kedves vendégek! Hát először is szeretném megköszönni a Légerő zenekarának a nagyon szép műsorszámot, remélem mindenki élvezte. Engedjék meg, hogy a rendezvény további programját, hogy a programban mondtuk, a köszöntővel, hogy bemutassam a megjelent kedves vendégeinket. Először is Mesterházy Attila urat, a Gyermekek Ifjúsági és Sportminisztérium politikai államtitkárát, dr. Németh Márta asszony, a megyei közgyűlés alelnökét, Görgő Zoltán urat, térségünk országgyűlési képviselőjét. Tisztelettel köszöntök mindenkit, köszöntöm körünkben megjelentő szomszédos településünk polgármestereit, a velünk egy csoportban játszó sportegyesületek elnökét, a vendégcsapat, a immár új néven, új felállásban játszó a Lombard Pápai Termel FC vezetőit, játékosait. Ezt mindenkit emelnek egy tapsot is. És köszöntök minden kedves vendéget. A rendezők nevében is nagyon szeretettel, nagyon köszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat, ilyen szép számmal megjelentek. És köszönjük az jósoknak is, hogy beváltották az időjárásban, amit mondtak, előjelzéseket. Először is minden intézményvezetőnek, nekem is a legkellemesebb feladataik közé tartozik, hogy rendezvényeket, versenyeket nyithat meg, így van ez a mai nap is. Egyrészt, mert egy régi vágyunk vált valóra, befejeződött a felújítás, a futballpálya, az öltözők és a hozzákat belül rohanzók felújítása. Másrészt pedig ezzel is tovább léptünk, és a hírnév terén. Egyedülálló ezen a nevében, tehát mint mondtam, a szervezők nevében is remélem, hogy nagyon jól fogják érezni magukat. Mert ez a verseny végülis nem arról szól, hogy most melyik csapat fog győzni, mert úgy gondolom, itt ezzel a versennyel, ezzel a rendezvénnyel így csak nyertesek lesznek, mégpedig ennek a kis 600 lelket számláló falunak a lakói, akik itt ezen a nagyszerű, nagyon szép vidéken, Tráva Marcal völgyében, Marcal között elterülő faluban élnek. Itt a kis településre mostanában is jellemző anyagi gondokkal küzdködünk, ennek ellenére is az itt lakók ugye valamilyen formában próbálnak kicsit előbbre lépni, valamennyire többet adni, és tehát a falusi élet vonzóvá tételével próbálják meg felvenni a harcot az előbb említett problémákkal szemben. Ennek a harcnak, a községmentő programnak egyik eleme, egyik része az, hogy a szabadidőt milyen formában tudjuk elhölteni, tehát minél kultúrálban, minél tartalmasabban. Mert úgy gondolom, a mai napokban, tehát a mai időben nagyon fontos kérdés az, hogy mivel töltjük napjainkat, mivel telnek el a napok, és nem mindegy az, hogy eltelnek, vagy elmúlnak. Mert ezek a napok szerintem mindenkinek, főleg itt a fiatalság, az ifjúság részében, akikért ez az egész rendezvény van, nekik nem mindegy, hogy az ő napjaikat mivel töltik meg, mi az, amivel az életnek indulnak. Mert ahogy jelenleg itt ez a hozzáállásuk meghatározzák a későbbi életüket is. Igen, kicsit az előbb keseregtem, pontosabban nem keseregtem, de mondtam a gondjainkat. Tehát ennek ellenére azt meg kell jegyeznünk, hogy amik nincsenek, abban nagyon nehéz bármit is adni. És jelenben sajnos nincsenek meg azok az értékek, azok a kincsek, amiket tovább lehetne és tovább kellene is adni. Éppen napokban hallottam egy rádió műsorban, hogy előbbre is olvasni lehetett. Sajnos a mai fiatalság az országos szintű felmérések szerint a fiatalságnak csupán 5%-a. Tehát az nagyon kevés, aki valamilyen formában szabadidős tevékenységben részt vesz. És úgy gondolom ezek mellett, hogy minden értékteremtő közösségre oda kell figyelni. A mi egyesületünk, a mi közösségünk, a mi falunk közössége, úgy gondolom, egy ilyen értékteremtő.
Ha már említettem a sportközösségünket, akkor egy pár szóval hadd mondjak róla, nem mindenki tudja a történetünket. Mi a sportegyesületünk az elmúlt évben szerveződött újjá. Eddig is voltak bizonyos spontán sporttevékenységek, de nekünk ez nem volt elég. Egyrészt egy kicsit rendezettebb körülmények közé szerettük volna venni, a másrészt pedig, mivel egyesületek vagyunk, sokkal könnyebben tudunk pályázni bizonyos pénzekre, mert van olyan pályázat, amit csak egyesület pályázhat meg. Tehát akik nem tudnák, az egyesület 5 szakosztályban működik, asztali tenisz, labdarúgó, tekes, sakk és szabadidős tevő szakosztály. Talán legtöbb híret, legtöbb eredményt az asztali tenisz szakosztályunkról hallottak. Az elmúlt évek alatt nagyon szép eredményeket értek el, és úgy gondolom, ezeket az eredményeket mindenképpen egy személynek köszönhetjük. Tehát tornatanárunknak, akik nagyon lelkes és tevékeny volt ebben a formában. Ő kezdett a lányokkal foglalkozni. Először csak időkitöltés jellege, de végül látva az eredményeket egyre komolyabban. Hogy valamit is mondjuk az eredményekről, tehát az elmúlt években területi megyei versenyeket nyertek, Diákolimpián 3. helyezést értek el, a közelmúltban volt pedig egy igazolt országos szintű rendezvény, ahol az igazolt versenyzők, tehát a ranglistán szereplő versenyzők közül volt olyan, amiket a 20. helyen rangsorolt versenyzőt nyertek meg a lányaink. A sakkcsapatunk a serdülő ifjúság és felnőtt korosztályban szintén meghatározója a sportéletnek. Ők is nagyon szép eredményeket értek el, igaz ennyire nem kiemelkedőket, mint az asztali tenisz versenyzőink, de ott vannak, tehát jegyzik a nevüket. Közelmúltban tartottak ők is áprilisban egy versenyt, ahol tehát magát az elismerést méltatva megyei, pontosabban nemzetközi mesterek és országos szintű versenyzők vettek részt ezen a versenyen, tehát mutatja azt, hogy azért komolyan vesznek bennünket. A tekéseink nagy lehetőségük, nagy eredményeik nincsenek, de bizony néha csak nagyon kevésen múlott, hogy a jobb lehetőséggel, jobb felkészüléssel rendelkező csapatokat nem tudták megverni. A labdarúgó szakosztályunk a legfiatalabb, nagyon komoly eredményeket nem tudtak elérni a későbbiekben, remélem erre még beszámolhatunk, de mindig nagy számú közönséget vonz, hát remélem úgy lesz ez a mai nap is. Ezek után bátran mondhatom, és örömmel mondom azt, hogy örülök annak, hogy itt a faluban is megmozdult valami a sportterén, és örülök annak is, hogy vannak olyanok, akik fiatalok, akikhez ez a sport eljutott, akikhez el tudták juttatni, akik fogékonyak volt erre a jóra, és azt, hogy mai nap ezt elhozták ide hozzánk. Tehát, mint az előbb említettem, kicsit, mint a kevés lélekszámú kis települések, vidéki települések, komoly gondokkal küzdködünk, és ez országosan is így van. Ennek ellenére úgy gondolom, egy kis leleménnyel, egy kis találékonysággal kompenzálni lehet ezeket a gondokat. És most röviden pár szóval, nem akarom tovább húzni az időt. Szeretnénk megemlékezni azokról, akik nélkül ez a rendezvény, ez a mai nap nem jöhetett volna létre. Elsőként szeretnék köszönetet mondani a Gyermekifjúsági és Sportminisztériumnak, a Bozsik program keretében a felújítása megértét 1.560.000 forint támogatásért. Köszönjük! Köszönjük az önkormányzatnak a segítséget, amit a pályázatban a kötelező őrész vállalását, ami közel annyi volt, mint a pályázati pénz. Köszönjük Patról Erzsőnek, hogy a felújításra elkészítette a terveket, és az Eldemölki Ciklop Kft-nek, hogy időben is nagyon szépen elvégezték a felújítási munkálatokat. Továbbá köszönjük a Magyar Gencsi Mezőgazdasági Szövetkezetnek a felújításban nyújtott segítséget, a tűzművek futballpályára és az öltözőben lévő szükséges anyagokat, eszközöket, kiegészítőket elkészítették. Végül köszönjük mindazoknak a segítségét és felajánlásait, úgy mint cégeknek, magánembereknek, akik a mai nap pályavató és sportnap részt vettek, hogy előkészítésében, szervezésében.
és akik nélkül ilyen színvonalon nem jöhetett volna részre. Engedjék meg, hogy ezt így felolvassam. Köszönjük főtámogatóknak, a soproniászoknak a segítséget. Köszönjük a további támogatóknak, a Szanna könyvesboltnak, az Aranykalász étteremnek, a Diego szőnyegáruháznak, a Gaudi 2000 BT-nek, a Horváth Tűzép Kft-nek, a Hőstop Kft-nek, a Kisfakas cukrászdának, a Lombard Pápa Termel FC, a pápa és a Magyar Gencsi Önkormányzatnak, a Magyar Gencsi Alapítványnak, a Magyar Honvédség Légierő Parancsnokságának, a Veszprém megyei labdarúgó szövetségnek, Nagy László pékmesternek egyházas köszön, a Pápai Hússertének, Pápa és Ügyék Kft-nak, a Piramis Építőipari Vállalkozásnak Vaszarom, a Rába Marca Közigazgató Társaságnak, a Rebel Lion Reklám Kft-nek, a Rózsasörözőnek Magyar Gencsen, a Sombétén Pápám, a Veszprém megyei önkormányzatnak, Pila Sándor és Neje Magyar Gencsi vegyes kereskedés, és Molnár Károly Magyar Gencsi. Köszönjük szépen még egyszer is, és átadnám a szót Mesterháza Attilának, de rövid ünnepi beszédet megtartsa. Szépen köszönöm, és hadd üdvözlök mindenkit, és tényleg egy ilyen rövid 40-50 perces beszéddel készültem. Mindenkinek a nagy örömére, de viccet félretéve. Gondolom most az elmúlt hónapban mindenki nagy örömmel kísérte szemmel, és turkoltunk együtt a Magyar Olimpiai Csapatnak, és fontos hangsúlyozni, hogy egy hatalmas sikert értek el, hiszen a Sydney olimpiához képest is javítani tudtak az eredményükön, és így tulajdonképpen az országok nem hivatalos versenyében a 13. helyen végzett a magyar csapat, amit hogyha figyelembe vesszük, hogy ez volt minden idők legnagyobb létszám olimpiája, több mint 200 ország volt jelen, több mint 10 000 sportoló, azt mondom, hogy ez egy hatalmas siker és hatalmas eredmény a versenyzők részéről. Miért kezdem ezzel? Azért kezdem ezzel, mert természetesen ennek van egy olyan aspektusa, hogy ezzel tulajdonképpen Magyarország úgymond sportnagyhatalmi státuszát tovább öregbítették ezek a sportolók, de van egy olyan szempontja is ennek, hogy ezek a fiatalok, ezek a sportolók egyfajta példaképként szolgálhatnak a magyar fiataloknak, hogy kezdjenek el sportolni, próbáljanak sikereket elérni a sporton keresztül, hiszen ahogy polgármester úr is említette, éppen a minap látott napvilágot egy olyan kimutatás, ami szerint a magyar fiatalok, a magyar gyerekeknek majdnem 70%-a valamilyen fajta gerincferdüléssel vagy egyéb más ilyen típusú betegséggel rendelkezik. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos ebben a sport, nagyon fontos az, hogy minden magyar családban rendszeres testmozgás, rendszeres mozgás az érték legyen, és ezért sok mindent kell tenni mindannyiunknak, a társadalomnak, a családnak és az államnak is. Nagyon sok helyen járok az országban, és nagyon sok helyen tapasztalom azt, hogy ehhez még egy nagyon fontos feltétel hiányzik, ez pedig a megfelelő sportlétesítménynek a hiánya. Magyarországon általában azt szokták mondani, hogy két nagy probléma van a sportlétesítményekkel. Az egyik az, hogy nincsenek, vagy az, hogyha vannak, akkor nagyon leromlott állapotban vannak. Ezért is szolgál nagy örömömre, hogy meghívtak erre a mai rendezvényre, és én adhatom át ezt a itteni beruházást, hiszen egyrészt veszprémi vagyok, és így minden olyan beruházás, ami a megyében történik, külön örömet okoz a számomra. Másrészt pedig mindig fontos és hasznos dolog az, és nagy örömmel tölt el, amikor kis településeken történik ilyen beruházásoknak a megvalósítása. Éppen ezért ezen az úton szeretnénk tovább menni, és a miniszterünk kb. Egy héttel ezelőtt meghirdetett egy pályázatot, ami sportlétesítményeknek a fejlesztését szolgálja, mégpedig 2500 fő alatti településeken, hogy minél több olyan magyar település legyen a magyar vidéken, ahol ilyen és ehhez hasonló létesítményeket tudunk átadni. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon helyes cél, és hát persze ez az is kellett, ez szabad egy ilyen titkot elárulnom, hogy nem telt el olyan hétfői nap a parlamentbe, hogy Gögö Zoltán képviselő úr ne jött volna oda hozzám, vagy Gyurcsány miniszter úrhoz, és jött volna azzal a listával, hogy hol melyik település fontos és lobbizott a település, és ezek között volt Magyar Gencs is. Úgyhogy igazából már a harmadik, negyedik hét után mindig föltettük a kezünket, tudjuk, Magyar Gencs, tudjuk Zoli, fogunk lépni ebbe a kérdéskörbe. És valóban a település megérdemelt azok az eredmények, amiket polgármester úr elsorolt, azok ettől függetlenül is, hogy szabadidős sportcélokat is szolgál ez a létesítmény, még tovább erősítették azt a szakmai döntést, ami megszületett, és ezáltal tudott a minisztérium hozzájárni kb. 1,6 millió forinttal ehhez a mai átadáshoz. Azt szokták mondani, hogyha a tapasztaltabb politikus társaim, hogyha azt akarom egy köszöntő esetén, hogy az emberek hallják, hogy mit mondok, akkor beszéljek hangosan. Ha azt szeretném, hogy értsék, amit mondok, akkor beszéljek érthetően. Ha meg azt szeretném, hogy szeressenek, akkor legyek nagyon rövid. Úgyhogy azt gondolom, hogy nem is marad más hátra, mint hogy
mindenkinek sok sportsikert és jó szabadidőtöltést kívánjak ezzel a létesítményhez, és talán az ellenfél nem sértődik meg, ha most azzal fejezem be a mondandómat, hogy hajrá Magyar Kencs. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen Mesterházi úr, Attila úrnak a köszöntőt, és most felkérem a kedves vendégeket, hogy fáradjunk át az öltöző ajtajához, és jelképesen olvassuk fel. Ki lehet nézni az ajtót, mert akkor onnan odolznék, jó? Belülről. Ja, nem. Akkor ez nem fog működni. Akkor mi beállunk. Megvárunk jó? addig, Mi lenne, mi beállunk. Megfogod a másik felét, és akkor... Megküzdünk. Köszönjük szépen, visszadom a